Ennek igazából nem is önarckép a címe, hanem az, hogy Zuhany, de az elkészítése az hát úgy történt, hogy megcsináltam ezeket a képeket, és aztán kiakasztottam száradni a filmet, és azt akartam, hogy gyorsan száradjon meg, ami meg is történt. Igen, ám csak ezt a szárítást egy ilyen 1000-es halogénlámpával végeztem, aminek az lett az eredménye, egy kicsit így megfolyt az emulzió a filmen, és akkor először ettől így megijedtem, de aztán rájöttem, hogy nem baj, ez nekem tetszik. És aztán lenagyítottam a képeket, és magát a képet betettem a csap alá. A képre folyik a víz, ami ott víznek látszik, és ettől olyan, mint az zuhanyoznék, és mint hogyha engem a víz torzítana el, de nem, hanem már eleve a fotó. Nem emlékszem már pontosan, hogy Bauer Gyulának, vagy kinek voltak valami olyan képei, hogy ilyen test letakarva, ilyen lepellel, és az vizesen, és valahogy az úgy tetszett nekem, vagy emlékszem, hogy azt akkor láttam, és valószínű, hogy volt valami ihletet adó jellege. De egyébként valószínű, hogy ez az a sorozat, ami életemben először, hát azt hiszem első díjat nyert, vagy nem tudom, de minden esetre megjelent. Fiatal korában mindenki azért ismerkedik egy kicsit saját magával, meg belepróbálkozunk mindenféle műfajba, de úgy maga a téma annyira nem maradt rajtam, vagy nem ragadtam meg ott. Mondjuk ez már később volt, de hogy hát igen, így próbálgatja az ember, hogy mit csináljon, vagy mit lehet csinálni. Abban az évben az érettségi után akkor én Debrecenben dolgoztam, és ott is laktam, csak úgy hétvégén jöttem barátkozni, és hát ott egyedül ugye mi van az ember körül, hát saját maga. Ez a két kutyás kép az még korábbi, mert akkor még iskolába jártam, és akkor ott a negyedikbe csináltunk ilyen 8 mm-es filmeket is, és ez egy 8 mm-es kamerával készült, egy ilyen, jöttek ott azok a kutyák, és akkor gyorsan megnyomtam illetve nem, csináltam egy filmet is, amiben ez benne van, ez a kis jelenet. Egyébként csak érdekességként mondom, hogy aki rajta van, az Bányai Tamás, híres színházi világosító. És aztán később került a Bizottság zenekar lemezborítójára ez a kép az első lemezüknek a tetejére. Egy éven keresztül nem laktam Budapesten, hanem csak így hétvégén jöttem látogatni a barátokat, de aztán utána ott hagytam azt a munkahelyet, és akkor következett egy pár ilyen szabadabb év, amikor a fiatalos laza életét éltük. Akkor tulajdonképpen úgy éltem, hogy mindenféle barátoknál hol itt, hol ott laktam. Voltak ilyen táskáim, abban volt a fényképezőgép, és akkor így jöttem-mentem mindenfelé, és közben fényképezgettem. Előhívtam a filmeket, és akkor volt egy idő, amikor ilyen képeslapokon küldözgettük egymásnak a képeinket. Otthon Debrecen kis laborommal nagyítgattam, aztán így szétküldözgettük egymásnak. Ilyen csavargó élet volt, hát ma már ez egyáltalán nem így. Hát szóval tulajdonképpen az életformának a része volt ez, hogy ott részemről ez volt a kommunikációs csatorna. Lugosi is fényképezgetett, Lugosi Lugó, meg akkor Szirtes András is csinált egy ilyen filmet is, amit ugyanerről szól, ez a Pronoma bolyok. Hát erről a társas, szociális zsesgésről, hogy úgy mondjam. És aztán a Bizottság együttesnek lettem az egyik rajongója például, és akkor velük elég sok helyre mentem a koncertekre, és ezek a képek, amik itt vannak, ezek egy veszprémi koncerten készültek, ami teljesen szürreális volt. Tehát lement a koncert, az oké, de az valami szállodába volt, vagyis hát a koncert az azt hiszem, hogy nem ott volt, hanem hogy utána valami szállodába keveredtünk, de hogy vacsorázni, vagy inni, vagy bulizni, vagy ott is aludtunk, erre már nem emlékszem pontosan, de szombat este volt, és a helyi lakosság kiöltözve ott bulizott, és kacsatánc. Szóval ez teljesen szürreális volt, hogy öcsikével kacsatáncolunk. És akkor ott készültek ezek a képek. Ez teljesen abszurd volt, és teljesen más, mint amiben mi voltunk ott, úgyhogy.
És aztán még van itt egy fotó erről a Pillangó nevű figuráról, azzal nem voltam így különösebben semmibe, hanem ő szerepelt Szobjas Györgynek az egyik filmjébe. Az Epreskertben egy rajzórán ő volt a modell, azt mondja, a filmben. Ez nem a Csókkal és Körömmel, a Könnyűvér című filmben, annak a forgatásán találkoztam vele, meg hát láttam itt-ott, de nem voltam vele ilyen komolyan fotográfiai kapcsolatban, mint Urbán Tamás. A nagy idők azok ezek a 60-as, meg 80-as évek voltak valahogy. És akkor nyilván csak onnan jutott eszembe, vagy onnan is, hogy ugye volt ez a professzionális vonal, vagy mire a hivatalosan támogatott, vagy megengedett, vagy tudom én vonal, hogy ezek akik a rádióba szerepelnek, meg LGT, meg tudom én, tehát ezek a nagyobb hírű zenekarok, meg ezek a kis sufni zenekarok, amit az alternatív vagy undergroundnak hívnak. Hát mi ezekben voltunk ebbe a dologba, ugye a Bizottság, Európa Kiadó, Sziámián, URH volt akkor, és akkor ezekre jártunk a koncertekre, meg találkozni. És akkor egyszer-kétszer így felkértek, hogy csinálják egy pár képet a zenekarokról. Ez például ez a Hősök tere, azt például akkor nem is volt fényképezőgépe, hanem akkor Vető János adta kölcsön egy Nikonját, és az nagy szó volt, hogy hú, egy Nikon. Ezeket azzal csináltuk, de ez is már egy kicsit később, hát 85-86, azért nem olyan sokkal később. De hát a mi időnkben ez úgy volt, hogy felmentünk valakihez, volt például egy Ulvecki konyhája nevű találkahely, mert őt valami március 15-i dolog kapcsán lecsukták, és aztán utána meg a reffes volt, tehát rendőri felügyelet, ami azt jelentette, hogy ő nem mehetett el otthonról. Nem szobafogság. És akkor hozzá járt fel mindenki, az volt a közösségi fórum, vagy ahol összetalálkoztunk emberekkel, úgyhogy vannak, akiket onnan ismerek ebből a konyhából. Szóval, hogy akkor nem így volt, hogy már azt is meg kell kérdezni valakitől, hogy mikor hívhatom fel telefonon, hanem hát ugye nem volt nagyon telefon se, hanem hát beállítottunk egymáshoz. Az még akkor normális volt.